Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a valaha szeretett személyetekkel, az ex-el, akivel éppen nem vagytok már kapcsolatban, fizikailag, de ettől függetlenül elképzelhető, hogy energetikailag még mindig megvan köztetek ez a szál. Úgyhogy erre kérdezzünk most rá, ezt kérdezzük meg, hogy mi a helyzet ezzel a szeretett régebben, de lehet, hogy még most is szeretett személlyel. Mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről? Mit tudhatunk meg erről az exről? Hogy van ő most? Mit csinál? Hogy él? Erre kérdeznénk rá, hogy mit tudhatunk meg. Lehetséges, hogy ő egy kapcsolaton gondolkodik, egy meglévő vagy egy tervezett kapcsolaton, bármelyik lehetséges, ebben a pillanatban még nem tudunk többet róla. Azt viszont igen, hogy ezen már nagyon régóta gondolkodik, és olyan, mint hogyha ő ezt ilyen sorszerűnek érezné, hogy ezzel a párkapcsolattal neki valami sorszerű dolga van, és nem is biztos, hogy a legkellemesebb a dolog, illetve ha tervezi még csak a párkapcsolatot, akkor viszont jelentheti azt, hogy ő viszont nagyon is vágyik erre a párkapcsolatra. Na de megnézzük azt, hogy benne van-e ebben a kapcsolatban, tervezi, vagy mit szeretne ezzel, erről mit tudhatunk meg a házasságról bővebben, erre kérnénk szépen, hogy mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról, ami neki a fejébe jár. Úgy látszik, hogy ebben a kapcsolatban szerepel egy olyan személy, vagy ezzel a kapcsolattal összefüggésben, akinek nagy hatása van rá, már a kapcsolata is, meg a régi, tehát az exre is, viszont olyan hatással van, hogy eltávolítja a kapcsolattól, de még mindig nem tudjuk, hogy jövőbeli vagy jelenlegiről van szó, úgyhogy a gondolatra is kérnék szépen, mielőtt folytatnám. Hát a párkapcsolatokhoz való viszonyának a megváltoztatásán gondolkodik. Lehetséges, hogy, mint mondtam, ez a külső személy, akit itt az özvegyasszony jelent, ő neki nem túl kedvező benyomást tett rá erre a szeretett személyre a párkapcsolatokkal összefüggésben, és lehet, hogy ezért gondolja azt, hogy meg kellene változtatni az ő gondolatvilágát ezzel kapcsolatban, mármint a párkapcsolattal vagy egy házassággal kapcsolatban, meg hogy valójában, hogy mennyire fontos a szerelem, vagy mennyire nem fontos itt a kapcsolatban. Minden esetre úgy tűnik, hogy ő így nem csak fizikális szinten, hanem elvi szinteken is nagyon sokat mereng azon, hogy mit jelent egy párkapcsolat. És akkor itt most a szerencsétlenségre kérnék rá, mert továbbra sem tudjuk, hogy most ez múlt, jelen, jövő. Hát most ez alapján azt mondanám, hogy egy múltbeli párkapcsolattal, vagy legalábbis már meglévő párkapcsolattal összefüggésben gondolkodik ő, illetve azzal kapcsolatban akarja, vagy gondolja, hogy meg kellene változtatnia az ő véleményét, a hozzáállását ahhoz a kapcsolathoz. Akár úgy is, hogy megszünteti, befejezi, de pillanatnyilag úgy látszik, hogy ez a személy olyan, mintha őt eltávolítaná ettől a kapcsolattól, vagy egyáltalán, hogy ő neki legyen kedve párkapcsolatot létrehozni. Lehetséges, hogy
a tapasztalatai miatt, vagy most ilyen nagyon nyomasztó környezetben, vagy időszakban van, és akkor ezért gondolkodik így. De lássuk akkor, hogy te veled kapcsolatban mit gondol ő, van-e még veled kapcsolatosan gondolata egyáltalán, ez ennek a régi szerelemnek, tehát ennek az exnek, van-e a nézővel kapcsolatban gondolata, milyen gondolatai vannak, erre vagyunk kíváncsiak, hogy ennek az exnek milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban. Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban? No, hát ezek alapján én nem azt mondanám, hogy te vagy az a személy, aki miatt negatív véleménnyel lenne egy párkapcsolatról, mert itt éppen, hogy azt látom, hogy ő még vágyik arra, hogy találkozzatok. Lehetséges az is, hogy vágyik arra, hogy megbeszéljetek, ha volt már köztetek párkapcsolat, akkor azt, vagy ha még nem volt ilyen konkrétan párkapcsolat, csak ismerkedés, akkor viszont lehetséges, hogy ő egy következő szakaszban szeretné, hogyha lenne köztetek. Mert hogy itt van a reménylapja is, és megnézzük mindjárt, hogy hova visznek ezek a lovak, hogy milyen reményei, milyen irányba mutatnak az ő, vagy indulnának az ő reményei. Úgyhogy erre kérlek szépen, hogy az utazás az hova, milyen irányba menne. Szeretné, ha szerencsés lenne, amin rengeteget agyal, édes ember. Nagyon sokat gondolkodik rajta, úgy gondolja, hogy vagy abban reménykedik, hogyha köztetek lenne párkapcsolat ismét, akkor az mondjuk szerencsés lenne, bár időnként félelmek is feljönnek benne, hogy lehet, hogy anyagilag mondjuk ti nem is tudnátok, hogy miből éljetek meg. Lehetséges ilyen is egyes esetekben, hogy a félelmei az körül járnak, hogy mondjuk a kapcsolatban ti hogyan tudnátok megélni, miből. De akkor megnézzük azt, hogy mit jelent itt a házasság. Mire gondol ő veled kapcsolatban? Múltra, jelenre, jövőre? Mire gondol ő itt a házassággal, a veled kapcsolatban? Erre kérdeznénk. Egyértelműen arra gondol, és már nem most kezdte, vagy jött ez az ötlete, hanem már jó ideje ezen morfondírozik, gondolkodik, hogy valami új kapcsolat, vagy újra kezdeni veled ezt a kapcsolatot, az nagyon jó lenne. És akkor a vágyaira is kérnék szépen, hogy a vágyra, ott mit tudhatunk meg. Egyes esetekben arról lehet szó, hogy ő nagyon egyedül érzi magát, nagyon üresnek éli meg az életét nélküled, amióta mondjuk nem vagy az életében, és ezt ő nagyon szomorúan is, néha már tragikusan szemléli, de ezért is lehetséges benne, hogy ő azon gondolkodik, vagy abban reménykedik pontosabban, hogy ha ti összejönnétek újra, és lenne köztetek egy párkapcsolat, akkor az mennyire szerencsés lenne szerinte. De ugyanakkor, mint mondtam, azért időnként félelmei is vannak ennek a fizikális megvalósítása terén, tehát nem csak így elméletben, vagyis elméletben nagyon szépnek gondolja ő, gyakorlati megvalósításában pedig azt gondolja, hogy anyagiak terén biztosan vannak nehézségek, vagy egyáltalán a fizikai megvalósulásba ebbe beletartozik az, hogy hogyan tudnátok együtt élni, ki hol dolgozik, mit csinál. Tehát ilyenre gondolok én, amikor azt mondom, hogy a fizikális megvalósulás
vagy egyik család, másik család hogy passzol össze, tehát ilyenféle gondolatai is lehetnek, amikor azt mondja, hogy vagy azt mutatják a lapok, hogy ő az anyagi síknak a problémáitól fél, hogy azt hogyan lehet megoldani. De megnézzük, hogy mit érez irántad. Érez-e még ez az ex valamit irántad? Mit érez irántad még ez az ex? Lássuk azt, hogy mit érez a néző iránt ez az ex, milyen érzései vannak. Milyen érzései vannak neki a néző iránt? Mit érez? Milyen érzései vannak? Hát, mindenképpen az látszik, hogy az érzéseinél kijöttél te, mint a legcsodálatosabb nő, a földkerekség legcsodálatosabb nője, vagy férfi, persze, ahogyan itt titeket érint, ezt így a nemeket kérlek, úgy használjátok, vagy úgy értsétek, ahogy az rátok érvényes. Szóval, hogy mindenképpen te vagy a legcsodálatosabb személy az ő számára, függetlenül attól, hogy úgy látom, ismét kijött az, hogy nélkülöznie kell a te lelkeddel való kapcsolatát, és sok esetben a találkozást is. És ugyanakkor, ami érzéseiben benne van is itt középen, tehát nagyon hangsúlyos az, hogy ő újra szeretné veled indítani a kapcsolatát, újra szeretne találkozni, újra szeretne valami komolyabbat, valami szebbet, de akkor lássuk, hogy mit jelent itt a házasság. Akkor nézzük meg, hogy mit jelent a házasság. Hát ugye egyértelműen azt mutatja, hogy újra egy új párkapcsolat, egy új szakaszt a párkapcsolat, vagy a ti kapcsolatotokban, ami pillanatnyilag nem látja sok esélyét, de a reményei, de reméli azt, hogy a reményei szerint azért ez megvalósul, és akkor a látogatásra is kérnék szépen. Hát azt nagyon várja, hogy ti találkozzatok, és mindenféle testi örömöket is megéljetek egymással, váratlanul vagy megbeszélve, neki teljesen mindegy, csak találkozzatok. És a lelkészre kérek valamiért, most azt kell, nagyon nagy lelki nyomást érez, tehát a belsejében nagy nyomást érez erre, hogy közeledjen ismét feléd. Most a katonatisztre kérnék szépen még, hogy ez mit jelent. Igen, mert ez a távolság, ami kettőtök között van, ez őt ugye már régebb óta fennállhat, és ez őt nagyon megviseli. Lehetséges, hogy néhány esetben ezt hozza fel indokként, hogy ő miért menekül mondjuk alkoholhoz, droghoz, vagy bármilyen más ilyen, hát nem kellemes, vagy nem pozitív búfelejtőhöz, mert hogy itt azt látom, hogy azért az is van. Illetve az is lehetséges, hogy úgy tudja mondjuk átvészelni a hiányodnak az érzetét, hogyha időnként ő hát mindenfélével becsapja saját magát, vagy így amikor magába merül. Úgyhogy ha az érzéseire kérdeztünk rá, itt van mindenféle, tehát testi, lelki, érzelmi megnyilvánulás, és mindenképpen te vagy számára a legcsodálatosabb személy a földkerekségen, és ehhez
szeretne visszatalálni, független attól, hogy nem sok reményt lát rá. De megnézzük akkor, hogy akkor jön-e? Jön-e feléd, fog-e közeledni a következő néhány napban, 1-2 hétben, itt az ünnepre való tekintettel, vagy mindegy, hogyha mikor nézed. Szóval azt kérdezzük, hogy ez az ex, ez a régen szeretett személy, ő mit fog tenni a néző felé? Fog-e tenni bármit a következő néhány napban, 1-2 hétben? Fog-e, és mit fog tenni? Erre vagyunk kíváncsiak, hogy mit fog ő tenni. Hát nagyon remélem, hogy ezt nem veled szándékozza elkövetni ezeket a dolgokat, amiket itt látok, mert itt azt látom, hogy ilyen nagyon szenvedélyes parázs vitákra kerülhet sor, azért, mert nem az történik, amit ő szeretne. Lehetséges, hogy abban a környezetben, ahol jelenleg van, ha ő mással él, teljesen mindegy, hogy ki az, akivel él, hogy ott felmerülnek problémák, féltékenykedés, aggályok, és ennek van nagyobb esélye, hogy ott lesznek ezek a nagyon durva viták, nagyon erős veszekedések, minden nagyon-nagyon durva. Igazából itt rengeteg a negatív lap, és akkor kérnék szépen a bosszúságra, hogy mit tudhatunk meg erről. És a szerencsétlenségre is. Hát egyértelmű, hogy mivel veled kapcsolatosan kérdeztem, tehát, hogy itt kijön az, hogy ő benne nagyon erős lesz ez a vágy a találkozásra, az érzelmei megélésére. Rengeteget gondolkodik, hogy hogyan jöhetne létre, mit kellene csinálni, és persze ez okozhat olyan mértékű feszültséget benne, amitől aztán hamar robban, és hamar kitörhet belőle a veszekedés, és a veszteségre is kérnék szépen. Hát, ha megígérte, vagy meg is ígérte esetleg a találkozást, akkor sem látom nagyon sok esélyét, hogy az meg is valósul. És itt azért azt hozzátenném még, hogyha nem valósul meg, akkor az nem csak egyedül az ő bűne, nem csak egyedül miatta van, hanem sokkal inkább azt látom, hogy itt az isteni időzítésre is várni kell, illetve az is közbeszól, hogy most találkozhattok-e, és mikor találkozhattok, miről beszélhettek, vagy hogyan alakul a kettőtök dolga. Ebben az esetben most nagyon azt érzem, hogy neki van tanulnivalója. Neki van ott tanulnivalója, vagy azt, hogy hogyan tudja a saját agresszióját ebben a felfokozott helyzetben, mert itt érzelmileg egy nagyon felfokozott helyzetet él át, és hogy ebben a felfokozott helyzetben ő hogyan nyilvánul meg, és lehetséges, hogy ebben van neki tanulnivalója, vagy ami még lehetséges, tanulnivaló számára az, hogy bevallja magának ezeket az érzéseket, hogy nem pusztán a fizikai vágy az, ami őt hajtja feléd, és szeretne találkozni veled, hanem ott nagyon mély érzések is vannak, és ez ami miatt késleltetve is van, mert hogy minél inkább késleltetve van, annál jobban erősödik például benne ez a vágy a másik, a szeretett személy iránt, tehát hogyha erős a szeretet benne, akkor a késleltetés csak
egyre jobban feltüzeli, egyre erősebbé válik a vágyakozása, és lehet, hogy ez az, amit pontosan itt amit ő neki meg kell tapasztalnia, hogy azok ösztönözzék őt arra, hogy az ő tanulási feladatát azt megoldja, ami miatt ez a sok-sok-sok csúnya lap itt van. Ez nagyon csúnyák és nagyon sok így egybe. Úgyhogy én azt látom, hogy nem veled kapcsolatosak, hanem itt, a házzal, ahol ő van, azzal kapcsolatban van ez a sok rossz érzés, amit neki fel kell dolgozni. Ez várható a következő időszakban. Azért nagyon remélem, hogy sokan lesznek, akik találkoznak, és nagyon jól fogják egymást együtt érezni magukat, még akkor is, hogyha erre most kevés esély mutatkozik. Ha a te saját speciális esetedre vagy kíváncsi, akkor nagyon szívesen és örömmel várom a jelentkezéseket a leírásban található elérhetőségen. Önismerettel kapcsolatosan indítottam egy blogot, vagyis a blogon egy sorozatot, ami belső gyermeki sérülések, tehát a gyermekkori sérüléseknek a jelen felnőtti életünkre hatásairól van szó benne, meg az, hogy a párkapcsolatunkat hogyan befolyásolja, és kifejezetten igyekszem arra fókuszálni, hogy a egyes kapcsolati problémák azok miért és hogyan erednek például egy ilyen gyermeki sérülésből, amire egyáltalán nem gondolunk, eszünkbe sem jut, és erről olvashattok ott, ha a leírásban azt is a linket megtaláljátok. Én örülök, hogyha megnézitek, és mint mondtam, köszönöm, hogy itt vagytok, ezt a videót is megnézitek, esetleg megosztjátok, lájkoljátok, feliratkoztok, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!